Nagy Péterrel, a Davis Kupa csapat második számú játékosával beszélek a sorsolás után. Peti, Siófok óta elég sok versenyen voltál, milyen eredményeket értél el azóta? Így van, jártam az országokat, nagyon nagy önbizalmat tudtam szerezni Siófoki győzelmen és ugye a csapat következő fordulóba jutásával, és meg tudtam nyerni egy future versenyt a következő héten Szlovákiában. Azon kívül kétszer voltam elődöntőben Romániában és Horvátországban. Most a Bulgária elleni találkozót te fogod kezdeni, Siófokon ugye Marci kezdett, most viszont te leszel az első, aki pályára lép. Tesz ez rád valamilyen plusz nyomást? Egy kicsit talán, de nem próbálok erre figyelni. Ugyanúgy, mint Siófokon, csak a következő pontra fogok fókuszálni és kihozni magamból a maximumot, és meglátjuk. Mit tudsz az ellenfél játékosairól? Nem nagyon ismerem őket, annyit tudok, hogy az én ellenfelem mind a két oldalról kétkezes vonákot tenyeres tűt, azon kívül sokat nem tudok róluk. Ja, ma még nem edzettetek a centerpályán, de szerintem már voltatok ott, és milyen a pálya állapota? Szerintem teljesen jó. Az alapvonal körül néha jobban elpattanak a labdák, de minden nap csinálják, és egyre jobb napról napra nekem tetszik a pálya. Köszönöm szépen, sok sikert kívánok! Köszönöm.